ott a közepén? Vagy a szünet az azt jelenti, hogy szünet, és akkor folyton, és ott a leállítás, hogy már tényleg leállítja. Dámelo para que... Hát csak arra számítanak, hát most akik kint vannak, a többi romák is mind abból próbál megélni. Azt mégsem sem. Hallom, az egyé megint hazajön állítólag a szoba van. Meg. Jaj, ne aranyos! Mit csinálsz, Lola? Mit csináltál? Mit csináltál? Mit csináltál? Mit csináltál? Mit csináltál? Mit csináltál? Lola? Túl közel van. Ez egy kamera. Bizony. Jó napot! Bocsánat, jó estét! Szeretnék készíteni egy videót. Ja, tudom, a Zsolt.